Ma Roberttel fogunk megismerkedni. Robert, akinek nem ez az igazi neve, de a személy teljesen valós. És személyes kötődésem van Roberthez, mert ő volt az egyik leghosszabb távú páciensem, akihez 2,5 éven keresztül jártam vissza, egy-egy alkalommal 3-4 hétre. És ő Lewy testes demenciában szenvedett, de egy fantasztikus ember volt, akivel nagyon-nagyon jól kijöttünk. Úgyhogy róla fogok most mesélni. Szóval úgy kezdődött a nap, hogy nekem reggel 9-kor indult a műszakom, én fönt aludtam, ő pedig lent, egy 2 szintes házban voltunk ketten. És én reggel 9-kor lementem, és minden egyes alkalommal Robertet már ott találtam a fürdőköpenyében, vagy kint a kertben mászkálni, vagy pedig ült a karosszékében és nézett ki a kertbe. És én pontosan tudtam, mert benne volt ugye a leírásában, meg jól ismertem Robertet, hogy egy általa látott emberrel beszél. Ugyanis Robertnek nagyon élénk halucinációik voltak, pontosabban vizuális halucinációnak nevezik ezeket. Ő mesélt is nekem ezekről az emberekről, akiket a kertben látott. Gyerekek voltak, nők, és bizonyos családtagjai, akik egyébként már nem éltek. Ő nagyon élénken látta őket, valami miatt minden reggel volt egy ilyen állapotban az agya, hogy produkálta ezeket a halucinációkat. Ezzel nekem, mint gondozónak semmilyen teendőm nem volt, tudniillik robot, ezek a halucinációk abszolút boldoggá tették, és kifejezetten pluszt adtak az életéhez, úgyhogy még csak gyógyszert sem szedett rájuk, mert a halucinációkra azokkal csak akkor kell foglalkozni, hogyha a beteg számára félelmetesek vagy rosszak. Rob imádta ezeket a halucinációkat, tiszta pillanataiban tudta, hogy halucinációk, de egyébként meg amikor megjelentek neki, akkor pedig teljes mértékben ott voltak. Utána én kimentem, hagytam Robot az embereivel, közben elkészítettem a reggeliét, és ha Rob nagy csoszogva ki tudott jönni a konyhába, akkor megette a reggelit, de ha nem, hát akkor bizony föl kellett onnan állítani abból a székből, amely egy nagy karosszék volt, és ugye a betegsége folytán ilyen nagyon erős, vagy ilyen tremorjai voltak, reszketés, nem csak a kezén, hanem úgy az egész testében, vagy pedig nagyon merev volt a teste, olyannyira merev, hogy nem hajlottak a térdei például, és hát olyankor nagyon nehéz volt őt felállítani, erre voltak mindenféle módszerek, meg eszközök, de ugye előbb-utóbb csak kilogisztikáztuk őt a konyhába. Ez a mozgás, merevség, meg tremorok, ezek azért meghatározták a napot, hogy aznap mit tud csinálni és mit nem. Ha jobb nap volt, akkor viszonylag jól teltek a napok, tehát akkor még sétálni is el tudtunk menni, vagy néha úgy döntött, hogy jöjjünk be az autóba és menjünk vásárolni, tehát akkor viszonylag jól mentek a napok. Persze nagyon fáradékony volt Robert, úgyhogy ezek ilyen rövid programok voltak csak, de amikor megjelent ez az izommerevség, tremor, olyankor gyakorlatilag mindenben szüksége volt segítségre. Robert reggel a halucinációi után még egészen élénk volt, és volt egy ideje a napnak, amikor nagyon el is fáradt, meg teljesen valahogy kicsekkolt a világból, és olyankor átvette úgymond a főszerepet, vagy hogy is mondjam, a betegség, aminek az egyik jellemzője az, hogy nagyon erős kognitív leromlás van. Azt szokták mondani a Lewy testes demenciára, hogy ez a Parkinsonnak, a reszketésnek, meg ugye a merev mozgásnak, és az Alzheimer-kornak a keveréke. Ugye az Alzheimer-kor meg amikor nagyon erős emlékezeti leromlás, gondolkodási problémák vannak. Azzal a különbséggel, hogy mint ahogy Robertnél is, a Lewy testes demencia az ilyen elég fluid, jó napok, rossz napok, jó hetek, hát azt talán annyira nem, de szóval hosszabb jó időszakok, aztán megint vissza ebbe a nehéz időszakba. Délutánra Robert általában elfáradt, és akkor vagy aludt, vagy
valamit csináltunk, hogyha lehetett a mozgásától, és egyébként viszonylag hamar el is ment aludni, mert a betegsége miatt igen fáradékony volt. Robert egyébként 85 éves körül lehetett, 85 körül, amikor én vele voltam, valahol 83 és 85 éves kora között. És volt egy felesége, akit úgy hívtak, hogy Maureen, bár Maureen már meghalt elég rég, azért Robertnek még benne volt így a lelkében, annak ellenére, hogy egyébként neki volt egy barátnője, Liz. És Liz körülbelül hetente 2-szer meg is látogatta Robertet. Én ennek azért örültem nagyon, mert ez nekem plusz szabadidő volt. Tudnélik, nekem olyankor a szerződésem szerint el kellett mennem otthonról, amikor Liz látogatóban volt. Liz soha nem aludt ott, Robert házában, és ennek főleg az volt az oka, hogy Robert a betegsége kapcsán egy olyan ember volt, akivel egyáltalán nem lehetett aludni. Tudniillik, éjszaka kiabált, rúgkapált, csapkodott, egészen elképesztően zavarta a hálótársát. Tudniillik, ez is a betegségének a tünete. Ugyanis a Lewy-testes demenciának egy nagyon jellegzetes tünete, minden más demenciától megkülönbözteti ezt a betegséget, hogy nagyon élénkek az álmai, de nem csak, hogy élénkek az álmai, hanem el is játsza őket. És ezért van az, hogy kiabál, mondja magáét, csapkod, rúgkapál, letolja a hálótársát az ágyról, tehát tényleg képtelenség vele aludni. Úgyhogy Liz sem aludt ott soha, hanem csak randevúztak időnként, délutánonként. És aztán Robról még azt kellett tudni, hogy nagyon jól kezelhető ember volt egyébként, nagyon könnyű volt vele kijönni, és estére viszont zavarttá vált, és ezért néha az éjszakák is hát nem voltak nyugodtak. Rob szeretett, amikor így megzavarodott, és nem tudta, hogy mikor van és hol van, olyankor szerette a villanykapcsolókat az egész házban fölkapcsolni, lekapcsolni, és volt egy olyan kitétel is a szerződésben, hogy tudomásul kellett vennem, hogy ha nagyon meg van zavarodva, akkor be fog jönni éjszaka a szobámba. Ez le volt szabályozva, tehát én este 11-kor be is kellett, hogy zárjam az ajtót, mert hát ugye aludni kell, csak ugye az volt a probléma, hogy ő ezt nem annyira vette jó néven, és mondjuk dörömbölt a szobaajtón. Hát ezt csak úgy lehetett kezelni, hogy ha kimentem, szépen visszavezettem a hálószobájába, és valami fajta ilyen megnyugtató stratégiát alkalmaztam, ami lehetett az, hogy csak úgy ott vagyok, elmondom neki 100-szor, hogy minden a legnagyobb rendben van, esetleg még iszunk is egy teát, ha volt erre egyébként megfelelő gyógyszere, a gyógyszerek ez egy nagyon fontos pontja a Lewy-testes demenciának, amiből egy negyedet még beadhattam neki, abban az esetben, hogyha nagyon zavart volt, és ugye az éjszakát muszáj volt végig aludnunk. Hát ez a Lewy-testes demencia. Egy nagyon speciális demencia fajta, és hát nem tudom, hogy van egy a demenciák között könnyebb meg nehezebb, mert mindegyik nagyon nehéz, de ez talán annyiban még nehezebb, hogy tulajdonképpen ez két betegség együtt, hiszen a mozgásközpont is sérül, és ezáltal nagyon nehézzé válik a mozgás, illetve hát a kognitív és a személyiségbeli változások is, bár azt kell mondanom Robert személyiségéről, így én is azt láttam, hogy ő egyébként teljes értékű ember, akinek lehetett élvezni a társaságát, és a családja is nagyon szerette, látogatták, jöttek hozzá, gondját viselték, tehát ő azért részt vett családi ünnepségeken, tehát ő azért még így is teljes értékű tagja tudott lenni a családjának. Kisgyerekekkel már nem akart foglalkozni, őket nagyon nehezen viselte, voltak pici unokák, dédunokák egész pontosan, és az ő hát ugye föl alá rohangálásukat, meg kis baba társalgást, azokat nehezen viselte már a betegsége miatt. Hát ez a Lewy-testes demencia. Úgyhogy még egyszer nézzük meg ezeket a legfontosabb jellemzőket,
Tehát vannak a vizuális hallucinációk, ami azt jelenti, hogy ő olyan embereket, van, amikor állatokat lát, akik nyilván nincsenek ott, de az ő világában ott vannak. Ezekkel külön nem kell foglalkozni akkor, hogyha az ő életébe nem hoznak félelmet, szorongást, bármi problémát. Mint mondtam, robot, ezek a valakik kifejezetten boldoggá tették. Tehát ezzel esetében nem volt semmilyen tennivaló. Aztán van ez a nagyon jellegzetes mozgászavar, ami a reszketésből áll össze, és a nagyon erős izommerevségből. Tehát tényleg olyan tudott lenni a teste, mint a beton. És nem hajlik sem erre, nem mozog egyszerűen. Aztán ez feloldódik, és akkor vannak jobb időszakok, de ez egy nagyon csücskös pontja ennek a betegségnek, hiszen az határozza meg a napot, meg hogy mit tud csinálni, hogy milyen a mozgása. Aztán nagyon szélsőségesek ezek a kognitív ingadozások, tehát néha nagyon élénk, lehet vele társalogni, lehet vele viccelni. Például egyszer Rob megkérdezte, hogy ki keverte a két nőt. Tehát a Maureen, a felesége, aki meghalt, meg a Liz, ez nem mindig volt meg így teljesen, hogy mi is a neve egyiknek, másiknak, és egyik nap megkérdezte, hogy mikor jön Maureen. Nyilván Lizre gondolt, a barátnőre, és mondtam neki, hogy Rob, ezt muszáj, hogy megjegyezd, hogy Liz jön. Mondom, mi nők nagyon érzékenyek vagyunk arra, hogyha összekevernek bennünket más nőkkel. És mosolygott a bajsz alatt, és mondta, hogy hát igen, nem olyan egyszerű az én koromban új barátnőt szerezni. Szóval jó napjain még viccelődött is, és tényleg jó fej volt, és voltak persze azok a napok, az órák a napban, amikor hát nyilván nem volt jó kedve, depressziósabb volt, nehezen viselte a betegségét, voltak tiszta pillanatai, amikor tudta, hogy beteg volt, amikor abszolút kicsekkolt, és akkor nem is volt jelen a világban, tehát ezért nehéz volt az ő betegsége. Aztán van ez az alvási zavar, amiről beszéltem. Ez azt jelenti egyébként, hogy az alvásnak van egy REM szakasza, ez az álomszakasz, és amikor ez megjelenik, az álomszakasz, akkor van egy ilyen kb. Fél óra, amíg képtelenség mellette megmaradni, mert rúg, csíp, harap, kiabál, rúgkapál, és letaszít az ágyról bárkit, aki ott van mellette. Ez is az agynak ugye a normálistól eltérő működése. Úgyhogy ez egy nagyon jellegzetes tünete, és akkor van, amit mondtam, hogy a gyógyszer. Ez az egész videó, ha semmi másra nem jó, csak arra, hogy ez tud róla, hogyha Lewy testes demencia a betegség, akkor annak egy nagyon speciális gyógyszerezése van, amit nyilván neurológus kell, hogy tudjon, hogy miből, mit, pontosan mennyit, mert van egy szélsőséges gyógyszerérzékenység, különösen az antipszichotikumokra, tehát amikor pszichiátriai tünetekre kap ugye antipszichotikumot, és ezek egy nem jól beállított gyógyszer, vagy nem jó gyógyszer, egy Lewy testes demensnél halált is okozhat. Tehát ez borzasztóan fontos ezt tudni. Nyilván a neurológusnak kell ezt tudni, de te is, mint családtag kell, hogy tudjál erről. És akkor egy-két záró gondolat, hogy mik ezek a Lewy testek. Egyébként Levi testesnek is lehet, hogy hallottad, de hát Jockey Ewing is Jockey Ewing és nem Jockey Ewing, szóval Lewy testes demencia. Ezek a Lewy testek, ezek az agyban felhalmozódó toxikus anyagok, és a mozgás területén is felhalmozódnak, ezért olyan nehézkes a mozgás, meg tremor, meg betonmerevség, meg hát a többi területen, itt a kognitív területen is, ahol gondolkodunk, itt elől meg oldalt, meg feldolgozzuk az információt, meg döntünk, meg tervezünk, és ugye ezek a funkciók is nagyon tudnak sérülni, mert hogy ott is vannak ezek a Lewy testek, meg egyébként ugye az egész agyban, de igazából nem nagyon lehet tudni azt, hogy hogyan kerülnek oda. Amit azért elmondanék, hogy Robertnek az életmódja azért egészen biztosan hozzájárult, mert hogy hát az alkohollal bizony volt egy elég hosszú se veled, se nélküled viszonya. Sokáig volt kifejezetten alkoholfüggő, aztán volt rehabon, akkor utána egy kicsit jobb lett a helyzet, de vissza is esett.
És az a helyzet, hogy még mindig demens korában is a család azt mondta, hogy nem is szabadna teljesen levenni az alkoholról, mert akkor meg az lenne a probléma. Úgyhogy ezért minden nap megvolt a maga alkoholadagja, még így is demens korában, ami hát nyilvánvalóan hozzátett a betegségéhez. Dohányzás is kipipálva, és én már Robertet úgy láttam, hogy normális súlya volt, de a korábbi fényképein bizony látszott, hogy ő azért egy elég rendes méretű és elég nagy pocakos ember volt, ami szintén a demenciához egy nagyon komoly hozzájáruló tényező. Tehát az alkohol, a dohányzás meg az elhízás hasra, azok bizony a demenciához hozzá tudnak járulni. Úgyhogy ez volt Rob, megemlékeztem róla, mint tényleg nagyon kedves betegemről, és ez volt a Louis testes demencia, és hát abban a reményben köszönök el, hogy ma is egy fontos dolgot tudtál meg, úgyhogy hamarosan jövök a következő demencia videóval. Sziasztok!